Sziasztok, én Videópartizán vagyok, és ez itt most a Minecraft, ami nem tűrt éppenséggel halasztás, mert beraktok egy új modot, vagy ez csak új év miatt, nem tudom, ami tűzjáték. Ez a legkisebb, ez az egyes szintű, amit talán csak addolni lehet. Aha, akkor csak addolni lehet. Halljátok, beállítom gyorsan a távolságot, mert normálra. Most jön a második szintű, ami már messzebb repül. Eléggé meg tudj halni tőle a végén. Tényleg kis szarokat szólnak, hát. De egyébként nagyon jó, aztán craftolni is lehet. Most jön a legnehezebb, amit utána. Meghalt. Elrepült a legmesszebb, meg ilyenek. Itt lehet a utolsónál talán. Itt van ez. Nem tudom. Ez melyik? Ne! Akkor ez is ugyanaz lesz. Ezek nem tudom még, de aki már kipróbál, aki már megcsinálta az Minecraft update-jét, az ez már tudja is használni. Sziasztok!